komoly infrastruktúrális beruházás előtt állunk, igaz, még a tervezés szakaszában vagyunk. Jelentős fejlesztés kezdődik hamarosan a Gál Ferenc Főiskola gyulai egészségügyi karán, mondta a három témában Fodor Lajos, az intézet dékánja. Egy 600 milliós pályázat révén felújításokat hajtanak végül az épületen, beépítik a tetőteret, létrehoznak egy laboratóriumot és egy tankonyhát is, de egy tornaterem létesítése is a tervek között szerepel. Az infrastruktúrális beruházások mellett új szakirányokat is indítanának az alapképzéseken belül, így az ápolószak részeként dietetikus gyógytornász szülésznő képzés elindítását tervezik. Ezeknek az engedélyeztetése azonban hosszabb időt vesz igénybe, így leghamarabb majd csak a következő évtől indulhatnak el. Egy új alapdiplomára épülő képzésre azonban már várják a jelentkezőket, amire már eddig is nagy az érdeklődés. Már szeptembertől várjuk a hallgatókat, indul egy pasztorális tanácsadás, szervezetfejlesztés, karitástudomány néven, ezen belül három szakirányra, egy mesterképzés. Tehát ezt a Gál Ferenc Főiskola Szegeden, Szarvason és Gyulán is meghirdeti. Tehát felméréseink szerint tehát jelentős érdeklődés van a Gyulán és környékén is, tehát nagy valószínűséggel el tudjuk indítani. A 4 fél éves képzésre augusztus végéig lehet jelentkezni, elsősorban az alapdiplomával rendelkező szociális munkásokat várják, de más előtt is nyitva a kapu. A képzéssel államilag elismert egyetemi diplomához jutnak az ezt elvégző hallgató. A műsorban szó esett még a főiskola terveiről más intézményekkel történő kapcsolatok erősítésére.